Gyerünk, ne légy szégyellős! Köszönöm, soha többé nem mosom meg! Kaphatok ugyan ilyet? Finom vagy, ki a következő? Mi ez? Srácok, nézzétek! Úgy látom, látogatóim vannak! Sziasztok, srácok! Ez borzasztó! Szia! Ne aggódj! Mindjárt arcot cserélek! Várjatok, mi a baj? Futás! Ments magad! A dedikálásnak vége! Hová mész? Egész nap készülődtem! Senki nem akar barátkozni velem! Miért? Most miért? Más lenne, ha híres lennék! Úgy tűnik, már tudom, hogyan legyek népszerű! Végre kiszabadulhatok a sírból! Mivel kezdjem? Frizura? Majd metszőfogak? És persze a köpeny! Kész a tervem! Már csak három lépés választ el attól, hogy népszerű legyek! Hé, miért vagy itt? Az autogramoztásnak vége? Itt az első barátom! Én is hamarosan vámpír leszek, mint te! Természetesen, Mia, én átváltoztatlak a legmenőbb vámpírra! Köszi, alig várom! Mondd még egyszer, nem hallom! Ez az a hely! Van valami a könyves polcon, ami segíteni fog neked! Köszi, babácska! Most pedig lássuk a meglepetésedet! Ez egy vámpír szépség doboz! Azta! Kösz, csajszi! Ó, várj, babácska, mindjárt visszajövök! Nagyon érdekes! Annyi minden van! Nem is tudom, hol kezdjem! Azta! Ó, nagyon régen néztem a tükörbe! Tűnjen, madárjesztő! Egy igazi vámpírnak tökéletes bőrrel kell rendelkeznie. Rendben, kezdjük! Vigyázz, pattanás, bajban vagy! Ó, micsoda megkönnyebbülés! Oké, féreg, eddig tehetél engem, most rajtam a sor! De nem! Itt egy nagyobb uzsonna! Csináljak egy levest? Pontosan! Adok hozzá egy kis vizet! Azta! Annyira menők! Csak semmi pihenés! Talán egy öregedésgátló krém segít. De várjunk, nincs rá szükségem. Ja, ez még friss. Gyerünk! Fú! Kicsit korai a vedlés, de ideje felfrissíteni a bőrömet. Jaj, ide egy súroló szivacskál, nem egy szalvéta. És miért nincs lemosó a szépségdobozban? Megsporoltam volna egy csomó szalvétát. Mi van, babácska? Ne haragudj, tudom, mit kell tenned. Csupa fül vagyok. Van egy mosógép a konyhában. Miért nem mondtad ezt korábban? Mert ez szokatlan, de meg kell próbálnod. Most már értem, mit jelent az agymosás. Kész. Csak meg kell találnom a kapcsolót. A finom módot választom. Hölgy vagyok. Meddig kell várnom? És meg kell száradnia. Mia, kész is van, kinyithatod. Köszönöm, babácska. Alig várom, hogy megnézhessem. Ó, ez sokkal jobb. Srácok, látjátok a különbséget? Tényleg ilyen csúnya voltam? Ez szörnyű. Újra élek. Ó, ne. Még mindig nagyon sok pattanásom van. Most még jobban látni őket. Még jó, hogy babácska ideadta a készletét. Lássuk csak. Ó, tudom használni. Ó, ne. Ez most meg fog harapni. Jaj. Egyáltalán nem segít. Gyerünk! Csak van valami a pattanások ellen. Azta, nem hiszem el. Ez egy buborékmaszk. És az illata... Nem kételkedtem benned, szépségdoboz. Most óvatosan vigyük fel a maszkot az arcra. Ó, nem számítottam rá, hogy ennyit fogok használni. Én is szeretnék maszkot. Van itt még egy. Nézd csak, a tiéd. Segítek. Olyan kellemes. Ó, azt hiszem, már hallom a bugybarékolást. Csiklandusz! Kész. Most tonizáljuk a bőrt egy kis masszázzsal. Oké, kész. Olyan sima lett. Olyan rég éreztem már ezt. Hé, elfeledkeztél valakiről. De nagyon jól nézel ki.
Bocs, természetesen segítek. Na, mit gondolsz? Gyönyörű vagyok, ugye? Úgy tűnik a maszktól túl fiatal lettél. Mi ez a szag? Nem dobtam ki a szemetet? A trumptrik nagyon vicces. Ó, babácska, láttad az új videójukat? Várj, ez a szag belőlem jön? Ez a sárga 50 árnyalata. Van egy ötletem, tudom, hogy a temetőben nem lehet kapni. Köszönöm, babácska, ennél több tubusra lesz szükségem. Ürítsük ki az elsőt. Olyan érzés, mint a nedves föld. Várj egy kicsit, van benne valami. Zombiken! Szia, baby! Tudnál segíteni, hogy vámpír legyek? Babácska, repes a boldogságtól! És még nem látta a mosolyomat! Egy fogat sem hagyhatok ki! Ó, ez nagyon hiányzott. Remélem, ez segít. Hú-hú! A hollywoodi mosolyom visszatért! Csodálatosan nézel ki, Csajci! Hé, akarsz egy viccet? Nézd, most zombiken vagyok! Mit gondolsz? Ideje visszatérni a tervemhez. Szerintem a köpeny következik. Igen, ezek a rongyok nem úgy néznek ki, mint egy köpeny. Trun-trik! Ez most sokkal jobb. Csak el ne essek benne. A fogaim fehérek, de még hiányoznak a metszőfogak. Lehet, hogy fogorvoshoz kellene mennem. Hé, Mia! Szerintem a zombiknak nincs biztosításuk. Próbáld ki ezt. Köszönöm, babácska, megint megmentettél. Lássuk, mi van itt. Ez egy Play-Doh fogorvosi készlet. Vajon hogy működik? Azt hiszem, ide kell tennem és nyomni. Igen, a fog készen áll. Ezen fogok gyakorolni. Itt vannak a fogaim. Szerintem túl nagyok. Szia, babácska, megharaplak. Mi? Vámpírszáj! Segítség! Hé, mi a baj? Tényleg ilyen ijesztő? Ezek a fogak tökéletesen passzolnak. Ki kell próbálnom őket? Tökéletes! Most már vámpír vagyok. Nem ismerlek meg. Srácok, mit gondoltok? Jobb voltam zombinak? A sima bőr olyan fényes. Utálom. Hozzá kell tennem egy kis sápadságot. Remélem, a srácok nem bánják. Ó, Ági, mindig emlékezni fogok rád. Jó barát voltál. És csodálatos szemhéjpuder. Várj, nem. A kék nem illik ide. Nyugodj békében. Akkor te vagy az egyetlen reményem, Bambalina. Segítesz, ugye? Olyan cuki vagy. Jól fogunk kinézni együtt. És most te is vámpír vagy. Babácska, te vagy az? Nem hiszem el, hogy képes vagy erre. Erről beszélsz? Ne aggódj, ez egy tréfa. Csak liszt van az üvegben. Hú, megijesztettél? Nagyon vicces. Igen, akkor csináljuk. Oké, kész. Hé, mi az? Ez az én táskám. Babácska, miért? Egy igazi vámpír nem maszkál szemetes zsákkal. Igazad van, kell valami szép. Lássuk, fel tudom-e díszíteni. Elvesztettél valamit, cuki? Pók, mit akarsz? Csak ne nyújj hozzám, vedd el, amit akarsz. Apropó, jól néznél ki a hátizsákomon. Le akarsz rajzolni? Nem bánom. Gondoltam, hogy lecsaplak vele, de ez is jó ötlet. Vegyünk egy kartonpapírt és vágjunk ki egy kört. Most kivágjuk az anyagból is. Nyisz, nyisz! Ragaszd össze a részeket, természetesen forró ragasztóval. Trum-trik, és kész az oldala. Meghajlítjuk a drótot a pók lábainak, és szőrössé varázsoljuk őket. Rakjuk össze a pók hátizsák minden részét. Jöhetnek a szemek is. Olyan igazinak tűnik, de valahogy a hátamra kell vennem. Fordítsuk meg, és készítsük el a pántokat. Trum-trik, és mindent rögzítsünk forró ragasztóval. Na, ez a hátizsák már jó egy vámpírnak? Remek munka, Csajci. Én is nagyon szeretem. A régi hátizsák mehet a szemétbe. Az utolsó lépés a frizura. Mi a baj az enyémmel? Hé, valami ég. Pappidú, hajam csúcs. Babácska, minden égni fog. Vöges vagyok. Babácska, csukd be a szemed. Én vicceltem, hagyd apa. Jól vagy, elkérhetem a hajsütő vasadat? Igen, Mia, tűzoltó bemutató nélkül is elkérhetted volna. Vigyázz, nagyon meleg. Azt hiszem, itt az ideje egy stílusváltásnak.
Hűha, elképesztő. Babácska, te vagy a legjobb barátom. Esetleg van még valami? Hűha, ez egy fonós kütyű. Ki kell próbálnom. Olyan gyors és olyan ügyes. Hol volt eddig? Nagyon jól néznek ki ezek a kis gyűrűk. Szerintem babácska nem bánja, ha kölcsön kérem őket. Nagyon viszket a fülem. Ez szörnyű. Kénlerakódás. Ne, a körmeim. Nem tudom, melyik a rosszabb. Ez borzalmas. Kell a szépségdoboz. Most. Biztos van benne valami. Nem hiszem el. Már tudom. Tudom, mit csináljak. Láttad a körmeimet? Ki a műkörmösöd? Nagyon menők. Pont ezt kerestem. Szia, örülök, hogy találkoztunk. Mia vagyok. Szia, hé, nyugi újonc, letéped a kezem. Kérem, ne! Legyünk barátok. Inkább ne! Őrült nő. Mindig megkapom, amit akarok. Itthon vagyunk, és itt az ideje, hogy formába hozzuk a körmöket. Először meg kell erősítenem. Olyan szoros. Remek. Most forró ragasztót kenünk az alapra, de óvatosan. Mielőtt a ragasztó megkötne, feltesszük az új körmünket. Hűha, sosem volt ilyen jó körmöm. Wow. Annyira el voltam foglalva ezzel az átalakulással, hogy teljesen megfeledkeztem az evésről. Ideje falatozni. Ételszagot érzek. Itt van. Igen, innen jön a szag. Oké, ne mocskoljuk be a körmünket. Babácska, mindent megettél? 3 pizza volt. Hagyj békén, úgy jól laktam, mindjárt szétrobbanok. Mi van velem? Várjunk. Azt hiszem, volt egy rejtek helyen valahol. Hú, nem világított, amikor legutóbb láttam. De jó az illata. Mikrohullámú hal. Pont, ami kell nekem. Hát, jó étvágyat. Jól beleragadtál. Ne aggódj, segítek kijutni. Alig várom, hogy megkóstolhassam. Ez aztán a finomság. Családi recept, zselés hal. Nagyon jót tesz a bőrnek. Együnk. Ez egy hal? Igen, mert... Vigyázz, megfulladhatsz. Ne beszélj hozzám, amíg eszem. Én szóltam. Hú, jól laktam. Jó volt, de nem ennék többet. Ó, megfeledkeztem az ajkakról. Szerintem egy zacskó vér feldobja. Teszek az ujjamra, aztán az ajkaimra. Sós. Mi a baj? Mia, ki csinálja ezt? Az internet tele van jó ötletekkel. Hát mutassam meg. Ez a TikTok már vírusos lett. Klassz, próbáljuk meg. Különböző szájfények, mi a következő lépés? Mártsuk csillogóba. Igen, most egy másik szín. Mindent összekeverünk, és mit kapunk? Azta! Alig várom, hogy lássam. Jól néz ki. Köszi, bekövetlek. Hol van? Mia, itt vagyok. Mia, itt vagyok. Eljött a nap, ők szeretnek engem. Mia, te vagy a legjobb, kaphatok autogramot. Megharapott. Mi? A szomszédaim? Hé, ne féljetek, semmi baj, elintézem őket. Szia, haver. Mizu a föld alatt. Minden szuper. Sok sikert. És ne unatkozz odalent. Mia, igazi hős vagy. Kaphatok egy fotót. Én meg egyet anyukámnak. Köszönöm. Hadd írjam alá. Ki a következő? Örülök, hogy látlak. Gyere újra, szia! Mia! Szia, gyere! Mia, ez tényleg te vagy? Kaphatok egy aláírást? Nagyon népszerű vagy. Rólad fogom elnevezni a babámat. Hűha! Nézd ezt a kislányt! Jaj! Megharapott! Nézd! Ez olyan kínos. Baleset volt. Rendben van. Azt hiszem, itt az ideje, hogy pihenjek. Hajrá, Caroline, menned kellene. Gyűrjük be őket egy kabátba. Remélem, nem lesz féltékeny. Végül is, ezek az ő dolgai. Remek. És persze kell egy kép a csinos arcáról, mint az igazi. Drágám, de jó. Nagyon szeretlek. Mi? Mi olyan fényes?
Mi ez, egy tévé? Nem tudok újra elaludni. Hogy kapcsolt be? Minden esetre le kell takarnom a szemem valamivel. A denevérek is szeretnek sötétben élni. Kicsik és nagyok egyaránt. Szükségünk lesz forró ragasztópisztolyra. Összeragasztom őket. Remek. Most csak rögzítsük a gumiszalagot. És semmi sem akadályoz meg abban, hogy aludjak. Mint a jó öreg koporsóban. Mit akarok? Milyen nehéz választás. Drágám, mit gondolsz? Mit ennél? Mondj valamit. Oké, egyedül kell választanom. Minden nagyon finomnak tűnik. Chips vagy szem? Nem, valami még finomabbat kell készítenem. És itt az első hozzávaló. Cica, ezt kölcsön kérem tőled. Remek, mi van még? Cukorka. Ennek érdekesnek kell lennie. Édesem, kóstold meg. A paradicsom. A vámpirok nem nélkülözhetik a vöröset. Szóval, hogyan vegyem fel? A pocakom miatt nem érem el. Ne mozdulj. Segítőkézre van szükségem. A robotok és vámpírok első szövetsége. Úgy tűnik megvan. Tökéletes. Jól csináltad. Úgy néz ki, jól kijövünk. Ó, ez nagyon jó. És lábak, végre hozzátok is elértem. Hadd fogjak veled kezet. Itt az ideje, hogy asztalhoz üljek. Csinálok egy szendvicset. Biztos finom lesz. Már az összes szakácskönyvben látom magam. Jó, az étel nem játék. Ideje befejeznem a hamburgeremet. Hová tettem őket? Itt vannak. A salátát mindig elhagyom. Majdnem kész. Alkottam egy kulináris szörnyeteget. Nem hagyhatom szabadon azt a szörnyeteget. Foglalkoznom kell vele. Végül az éhségemmel legyőztem. Ó, tökéletes. Ez nagyon finom. Ideje felkelni. Aj, milyen hideg van. Fel kell öltöznöm. Felveszem az zoknimat. Nem csak meleg, de gyönyörű is. Nem érem el. Úgy vegyem fel. Oké, utolsó próbálkozás. Elkaplak. Elkaptam őket. Nem kellett volna keresztezni az utamat, zokni. Szerintem nem tudtad, hogy van zokni felhúzóm. Gyorsan elbánik veled. Ó, így jobb. Egyszerűen pótolhatatlan vagy. Olyan hideg lenne nélküled. Oké, ideje indulni. Ó, milyen szép és eladó. Megveszem. Ilyen gyorsan? Lássuk, mit kaptunk. Élőben még aranyosabb. A babánk imádni fogja. Mi ez? Még mindig megy ez a hirdetés. Úgy látom, ez az esőkabát nem gyerekeknek, hanem háziállatoknak való. Szükségem van egy első segélykészletre most. Egy üveg aroma. A legjobb megoldás allergiások számára. Szeretnétek egy ilyen üveget? Megmutatom, hogyan készítheted el ugyanezt. Lássunk neki. Öntsünk piros folyadékot a mézes üvegbe. És díszítsük csipkével az üveget. Rögzítsük a csíkot ragasztópisztollyal. Tekerjünk kötelet a tetejére. Így a palackunk még inkább egy vámpírra fog hasonlítani. És az elegancia kedvéért mindent egy gyöngy nyakláncra teszünk fel. Megint szükségünk van a ragasztópisztolyra. Végül díszítsük kis virágokkal az üveget. Kész is van. Könnyű, igaz? Ez az ötödik pohár. A folyadékbevitel most nagyon fontos. Van egy jobb ötletem. Egy pohár vér, és még egy. Alig várom, hogy kipróbálhassam. Ezerszer kényelmesebb. Már is elfogyott. Ó, ne! De tudok még inni a hűtőből. Úgy is jó. Ó, szerintem túl sok volt az a pohár. Ah, mondtam, hogy zseniális. Ez egy örök mozgó. A hénár chipsz a legjobb. Ó, mi az? Úgy tűnik, a baba nem szereti, amit én szeretek. Csak ne idegeskedj. Mire elkezdődik, készen kell állnom. Csomagolnom kell egy táskát a kórházba.
csak azt teszem be, amire szükségem van. Pénz, csontok, iratok. Minden jól fog jönni. Remélem, időben kész leszek. Készen állok. Hú, úgy tűnik vége. Nagyszerű. Ó, miért nem láttam ezt korábban? Kell még valami? Az alma megteszi. Próbáljunk chipset csinálni belőle. Csak vágj fel egy almát. Hú, sok van. Okay. Trum, trik! Szárított alma. Srácok, ez olyan, mint a chips, de sokkal egészségesebb. Kíváncsi vagyok, fiú vagy lány. Tudom, kit kérdezzek. Nincs olyan kérdés, amire a kihatábla ne tudná a választ. Vámpír! Tudom, de milyen nemű? Fiú vagy lány? A válasz nem egyértelmű. Nem tudnád csak úgy megmondani? Doktor úr, üdv újra! Jó napot! Miben segíthetek? Jöjjön be! Mindjárt jövök. Van valami panasza? Tudni akarom a baba nemét. Hát persze, azonnal megnézem. Köszönöm, doktor úr. Hú, nagyon izgatott vagyok. Lélegezzen, asszonyom, minden rendben. Szóval? Caroline, ez fáj. Próbálja ezt. Oké, van már eredmény? Köszönöm. Nézze csak. Egy fiú. Gabriel, hallottad? Fiunk lesz. Fiú. Nevet választottak már? Még nem. Édesem? Fogalmam sincs. Fogalma sincs. Ó, srácok, mi a legjobb név a fiunknak? Írd meg az ötletedet kommentben. Köszönöm. Gabriel. Mortisa, itt vagy? Készen állsz a fotózásra? Egész héten erre vártam. Oké, mosolyogj. Fordulj meg. Szóval, milyen lesz? Jól nézek ki? Ó, viselhetek sisakot? Ez annyira eredeti. Biztos, hogy jól néz ki? Abszolút. Szóval végeztünk? Igen, csak nézd meg. Ugye milyen szép vagy? Mortisa, viccelsz velem? Borzalmasak ezek a képek. Nem, Caroline. Nem lehetsz ideges. Még nem szerkesztettem meg őket. Trum, trik! Nézd meg most őket. Őha, pontosan ezt akartam. Látod? Oké, Csajci, mennem kell. Viszlát! És ne felejts el felhívni! Ne, szerintem elkezdődött. Oké, Caroline, gyerünk, készen kell állnod rá. Nem, rossz táska. El az útból, itt egy nő szülni fog. Sürgős! Oké, itt vagyunk. Drágám, hogy érzed magad? Hát, nem, látod? Ugyan már, asszonyom, meg tudja csinálni. Nézd csak rá! Meg akarja fogni a babát? Ó, a babám! Annyira szeretlek. Gratulálok. Annyi dolgunk van. Gabriel, add ide a babát. Köszönöm, Doki, te vagy a legjobb. Mortisa, nézd a fiunkat. Olyan aranyos, én is terhes vagyok. Nagyon örülök neked. Tessék, ez segíteni fog. Viszlát. Hűha, ez nagyon sok minden, de mindent megteszek a leendő babámért. Kétség. Nem hiszek a szememnek. Tudod, hogy ez mit jelent? Terhes vagy. Igen, tudtam. Majd én választok nevet a babának. Ez új. Meg kell mutatnom a főnöknek. Mi ez? Igen, izé? Hadd lássam. Mamma mia! Apu, megkaphatom a láncfűrészt? Érdekes. Apuci lejtette. Szomorú. Mi ez? A puci terhes. Hol hagyhattam? Aha! Milyen nagy meglepetés! Drágám! Igen, drágám. Segítenél begombolni a ruhámat? Igen, édesem. Gyerünk! Már majdnem! Hú! A francba az egésszel. Tudom, hogy oldjam ezt meg. Kulcssal nem lehet. Menőszerszámok! Csináljuk! Ez sem jó. Szerintem nem a cipzár hibája. Lássuk csak. Kedvesem, kérlek, ne mozdulj. Milyen aranyos. Ez volt az utolsó. Többet akarok. Az enyém volt. Na, mindegy. Na, milyen vagyok? 6 hónap? Nem voltam 6 hónapja edzőteremben. Ez a csokoládé évfordulóm.
remek formában vagyok. Drágám, nézd ezeket a tervrajzokat. Hol van a... ez a legjobb hely egy kiságynak. Drágám, te is látod ezt? Igen, ő biztosan nem bánja. Csináljunk helyet az újszülöttnek. Ez itt biztosan zavarná. Hé, mit csinálsz? Igazából ez az én cuccom. Oké. Ezek az én játékaim is. Édesem, csak egy játékot tarthatsz meg, és nem többet. De, srácok, segítségre van szükségem. Segítsetek választani. Pók, Pikachu vagy Hagiwagi. Írd meg kommentben, hogy melyiket tartanád meg. Sokkal gyorsabb lesz így. Na milyen? Jól néz ki. Kicsim. A hátam kicsinál. Hadd segítsek. Drágám, arany kezed van. Tudom, édesem. Tessék, megint. Komoly? Adok hozzá szöges drótot. Lássuk csak. Jaj, fájt. Tegyünk ide pókokat. Távol tartják a bogarakat. A mérgezők aranyosabbak és veszélyesebbek. Ne felejtsük az elektromosságot. Nos, a hátam már rendben van, most már visszamehetnék. Ezt, amiért kidobtad a cuccaimat és a játékaimat. Nem lesz gond a biztonsággal. Csak ne nyúj semmihez. Drágám, te vagy a legjobb. Tényleg? Igen, soha nem álmodtam ilyen szépről. Mi? Már megint nem sikerült. Ó, Mortisa! Jaj! Csak ne mozdulj! Vezdi, te vagy az? Nem, Justice bácsi. Elhoztam az egészet. Jó a babának? Hát persze. Azt akarod, hogy korábban elfolyjon a magzat vizem? Egy kis edzőmérkőzés, mint a régi szép időben. Dehogy is. Jó, akkor itt van ez. Nem! Miért? Nézd! Felülés! És miért Justice Wednesday? Az én kezem tiszta. Mindegy. Oké, Gomez, remélem jól érzed magad. Hová mész? Mert én így jól érzem magam. Segítség! Végre visszatérhetek a projekthez. Sikerült lefordítanom egy alkímia bájitalt a nagymamám könyvéből. Keverjük össze a mocsárvizet varangyzsírral. Minél többet teszek hozzá, annál több lesz belőle. Szappanos rubin, csináltam neked pezsgőfürdőt. Tényleg működik? Megmondtam, de nevért csináltam. Maradj ott, rendelek még néhány szappanos rubint. Jaj, érdekes, mi van nekünk itt? Kiszívom a véredet! Tudom, hol a helye. Hát. Moha, szalag, denevér, trum, trik. Kész is van. Mortisa, ezt látnod kell. Várjunk. Elrepült. Várjunk egy kicsit. Nézd. Olyan kreatív vagy. Ennyi. Elegem van ebből. Elegem van belőle. Nem vagyok orvos, de adhatnál neki egy esélyt. Gomez, nem ismered az új szabályt? Semmi éles vagy hegyes. Szóval ezt elveszem tőled. Ezzel kardozhatsz, vedd el. Ó, rendben. Akarod a léggömböt? Próbáld meg előbb megszerezni. Itt az ideje az uzsonnámnak. Jó étvágyat. Nem értem. Ez egy légy? Gomez! Igen, szerelmem. Mindjárt intézkedem. Trum, trik! Gyere ide! Nem menekülhetsz előlem! Időkérés! Jaj, férfiak! Ezt rég meg kellett volna tenned! De ez nem fair! Biztos vagyok benne, hogy imádni fogja. Drágám, az élet veled olyan, mint egy nagy buli. Elegem van belőlük. Van egy ötletem. És ennek tiszteletére egy csodálatos meglepetésben lesz részed. Voilà! Szerelmem! Hogyan történt? Kóstoljuk meg! Na hát! Ez undorító.
Adj egy puszit, kedvesem! Ne! Ne már, drágám! Szórakoznak velem! Ma este bármire képes vagyok, végül is ez az én bulim! Itt a torta! Kell egy gyertya, beszorult! Talán ez jó lesz! Nézd! Ó, pont ez kell! Kicsit nagy, de különleges! Szenvedélyünk tüze! Hú, szikrázik! Felejthetetlen ajándék lesz! Boldog szülinapot! És most? Ennyi maradt, Mortisa! Köszönöm, drágám! A legédesebb fala! Finom! Mr. és Mrs. Adams, most megnézzük a babát! Oké, várjunk csak! Jön a jel! Ez... Várjunk egy kicsit! Hogy lehetséges ez? Hé! Hol a készülék? Kisasszony! Ultrahangvizsgálatra van szüksége a póknak. Ez nem játék! Mrs. Adams, folytatom. Eltart egy darabig. Pár perc múlva meg lesz az eredmény. Gratulálunk! Fiú! Tudtam! Doktornő, a világ legboldogabb emberévé tett. És mi van velem?